Hello, köszöntök mindenkit. Ez most egy új videó lesz. Hát a csatornán mostan kezdünk egy új sorozatot. Hát az lesz most a sorozat, hogy egy ilyen az lesz, hogy most egy új világot kreálunk le, és most megpróbáljuk kivinni, ez fent lesz YouTube-on, a csatornán, remélem tetszeni fog, hát ki fogjuk vinni végig, amennyire csak lehet, persze, na. De szerintem jó lesz. Hát na, várni kell kicsit, ma tudjátok, a gépem nem egy erőgép, vagy túl erős valami. Kell egy kis idő, még összeszedít magát. Elég jó helyt kezdtünk. Kemény kezdés. Hát eleinte igen, egy kicsit laggó a téma. Ez így szokott lenni. Mert hát témancser. Ezért kérlek ne bántsatok. De minden jó lesz, mondom én. Csak be kell töltse a csánkokat, illetve amik kellenek még. Be kell töltsön a játék. De jó lesz ez. Én azt mondom. Na szuper. Szipi szupi jó. Na hát szedtünk fát. Útnak indulunk. Fenyőrünk. Na hát kezdés. Jó, ez erdő. Legalább ma valami fagyos bájom. Nem erdő, úgyhogy lesz hol kezdeni a fagyűjtést. Hát kezdjük mint a nagyok, hát favágással. Minden mással. Aval kezdik a nagyok is. Hogy Minecraftosok tudjátok, na, azok is favágással kezdik. Hát szerintem már vágunk tőle, hogy 20 örönköt elég lesz ez most így kezdésnek. Úgyhogy ennyi. És szerintem mehetünk is tovább. Ez nem ártott. Kis bot, oké, fenyőt sem etek. Tudjátok mit, hogy ne legyen huligánok. Ide elültetjük ezeket, hogy nagyon sok fenyős van. Azt kapuját. Na jó. Na hát ez jó így. Tudjátok, hogy kell a hús. Na, szerintem kéne itt kraftoljunk valamit, nem ám. A kőkorszakot érzek egy a levegőbe. Kéne most már kőre váltani. Na hát először is fával kezdik a nagyok is. Ne. Jaj. Megszaladt. Szerintem így át is váltok ennyit belőle már. Kezdésképpen. Jöjjön egy fejsze is, hogy tudjuk el csirkekkel randalíroznak, én elvágom őket. Ottnak látom. Nem láttam. Ez a disznós itt, ez nem jó itt. De így már jobb. Azt mondom. Csirkés itt nem mászkál itt, nem jó ez így. Na hát, kezdésnek nem éppen olyan rossz, hanem van egy kis kajánk is, éppen csak ki kell sütni. Hát, na. Éppen egy kicsit most szarozik, mert OBS is fog a háttérbe, meg sok minden. Úgyhogy, na, hát ez ilyen most. Még tudtam, hogy van itt a csirke. Gyere ide! Csirke. De jó, ez a csirke, hogy itt van. Ez most kb. Életmentő. Nettől felbe ez szokott lenni a legnagyobb baj, hogy nincs kaja. És azért nem szoktam játszani se izémet. De látom, hogy nem van.
ez relatív jó. Szerintem ez így nagyon jó. Ó, gyere csak meg. Hol vagy? Hova másztál? Kis malac? Hol vagy? Itt vagy. Yeah. Na megszületett nekünk már most sem nyírfárdő vagyunk, de szép. Csak laggolunk, mint a fáne. Itt egy kicsit töröppéskei bajba vagyok. Jussuk meg! Jaj! Málisan. Jobb békén rész minket. Között elüldözni. Csak azt vártam, hogy most mindegy. Van egy szép nagy hegy előttünk, most mindjárt. Kis víz. Laugatjuk a tükrünket a tengerbe. Ez a lényeg. Akkor tapadjon a bélyeg. Ó, szedünk virágot. Jó az. Kicsit több játékbe kell töltsön. De szerintem úgy fogom csinálni, hogy beleindítom egy kicsit hamarabb a játékot, hogy hagyom, hogy legyen ideje betölteni a csánkokat. Hogy ne legyenek ezek a laggok. Hát ez így nem not funny. Ez a lényeg, na mindegy. Amúgy jó helyen kezdtük, az tény is való. Szerintem. Na, jött a kőkorszak. Most már kéne egy kicsit sütni is a húsokat, meg minden. Jöhet a kőkorszak. Majd emelj a HP-nk, aztán meghalunk. Nem lesz túl jó. Na de mindegy. Az a jó, hogy itt vagyunk. Na. Hát jó lesz ez. Ennyi 18 kör még szedünk egy kicsit. Ne kell majd később körülszünk, hogy nem lesz elég. Inkább legyen elég. Legyen inkább elég doszték. Jobb az úgy. Na szuper. Crafting table. Szerintem fog kell vágni a fát. Egy ilyen. Boldogak legyünk. Most egy izé-bizé. Kőfejsze. Így. Ó. Meg egy csákányt is csinálunk már, hogy jó legyen az is. Na szuper. Megérzés semmi. Na, egy kis szenet kéne szedni. Vele megérzésem, hogy itt hegyoldal, vagy hegytetőn lesz valami. Kis szén, vagy ez az. Wow, oh, oh, oh. Hát meg az jó, hogy van keep inventory. Anélkül nem is vállalnám ezt be. Úgymond. Egy kis szén az nem ártana. Nekem már annyi fát vágni. Szénnel hamarabb is sül a hús. Meg többet tart. Ó, ez nagyon jó az a birka, tudjátok? Mert ha van lenne 3 darab, tudna... Ó, ez kell nekünk. Ez kellett nekünk, 3 darab egyforma gyapjú. Még több állat. Ez nagyon, nagyon kedvező. Ez tetszik. Csibe. Csibe. Ó, csibe. Hát kicsi csibe most meghalsz. Hanem elsőre másodjára. Aztán is bevágunk 2 nagyot. Mondom én. Ó, blát, tehenet és még egy disznó. Ó, birka. A tehénnek kevés kellett, most nem tudom. Jó, úgyhogy most nagyon örülök. Pofozzuk a tehenet. Pofozzuk
oldjuk meg a teheneket. Ó, mondtam én. Mondom én. Ez az. Ez hiányzott. Ez kell nekünk. Nagyon jó. Fuhu. Van. Legalább most megoldódik a szén problémák, meg az éjség. Ja. Nagyon jó. Örülök neki. Legalább ez megoldódik most itt egyszer. Itt bekerültünk egy kicsit. Szerintem. Teszünk be szenet. Hétet. És beteszünk a csirkeit. Én szerintem én azt választom, hogy itt egy kicsit hívni. És itt kicsit kitágítjuk, és szerintem ezt az éjszakát ezt így zárjuk, mert éljük túl a dolgot. Egyszer. Csinálunk egy kis ágyikót. És már egy lefekvés is. Na, szerintem ennyi volt mára. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, iratkozzatok fel, lájkoljatok, köszi.